A mondás szerint a szem a lélek tükre, de tánccal ugyanúgy kifejezhető minden érzés, mint tekintettel. Nem véletlen, hogy a tánc, akár csak a szem, a lélek tükre. Megkönnyíti az érzelmek átélését és kifejezését, mindeközben kiegyensúlyozottságot, örömöt és szabadságérzetet ad. Nagyon nehéz megnyitni a gátlásosságot, nagyon érdekes, hogy olyan hölgyeknél is ez megfigyelhető, akiknek tökéletes testük van, rendszeresen járnak edzeni, külsőre azt mondanád, hogy minden rendben van velük, mégis ugye a mélységekben megélni a szenvedélyt, megélni a nőiességet, illetve merni megmutatni azt, hogy a mélyben mi van bennünk, ez azért a legtöbb nőnek kihívásban van. Ezt a táncműhelyt olyan hölgyeknek álmodtam meg, akiknek nincsen táncos előéletük, hanem nagyon szívesen megpróbálnák, hogy milyen a táncnak ez a felszabadító ereje, úgyhogy bárki eljöhet, akár kortól függetlenül is. Egy óra nálam úgy épül fel, hogy először mezitláb bemelegítünk. Ez abban segít a hölgyeknek, hogy jobban tudjanak kapcsolódni a testükkel, hogy ne az, hogy azonnal beleugrunk a magas sarkuba, és akkor úristen, hogy tartsa magam, merre menjek, hogy menjek, hanem szépen elkezdjük mezitláb bemelegíteni, úgymond a testet. Itt én már bele szoktam vinni izolációs technikákat, hogy megérezzék a csípőjüket, megérezzék a mellkast, hogyan lehet azt külön mozgatni, hogyan lehet egybe, és amikor erre rá tudtak érezni, utána vesszük fel a magas sarkút. Egy koreográfia, ami általában 4-5 perces, körülbelül 6-7-8 alkalom, mire betanuljuk. Én nagy hangsúlyt fektetek arra, hogy ne az legyen, hogy a lányok azt tanulják meg, amit én megálmodtam, hanem mindig finomítunk, és mindig mutatok több lehetőséget arra, hogy próbálkozzanak, hogy fedezzék fel azt, hogy ők miben érzik jó magukat, és melyik mozdulat önazonos velük. Egy táncműhely 3 órás, én használom ezekben is az elemeket, tehát van benne tűzelem, ami dinamikusabb, van benne földem, amikor lemegyünk a földre, van benne levegőelem, amikor nagyobb hangsúlyt fektetünk a kézre, a csuklóra, az, hogy sokkal nőiesebb, finomabb, lágyabb legyen a mozgulat. Tehát én azt tapasztalom, hogy ezért a 3 óra után bőven lehet érezni, hogy wow, átmozgattuk magunkat, illetve mivel olyan mozdulatokat tanulunk, amit valószínű, hogy előtte nem csináltak a résztvevők, főleg az izolációs részeknél, ezért mindenki azt mondja, hogy másnap érzés, izomláza van, kellemes izomláza van. Amikor táncol, az ember szabadnak, erősnek és boldognak érzi magát, és tökéletesen egybeolvad a pillanattal. Amit észrevettem még a résztvevőknél, akik rendszeresen járnak, hogy teljesen megváltozik a kisugárzásuk, megváltozik a mozgásuk, a járásuk, de mivel csak csajok vagyunk együtt, és én nagyon nagy hangsúlyt fektetek a jókedvre, a humorra, a felszabadultságra, így észrevehető az, hogy mindenkinél változik az önbizalom, hogyha esetleg az kihívásban, az önértékelés, hogyha esetleg az kihívásban van, és tényleg elő tudják magukból hozni azt a bennük lappangó nőt. Jobban előjön szerintem a szenvedély, jobban bekapcsolnak úgymond ezek a ami szerintem minden nőben ott van, hogy szexisebbek legyünk, hogy meg tudjuk élni azt, aki bennünk van, ki tudjuk hozni magunkba a tánc által, és talán tudjunk változtatni a mozgásunkon is. Nagy hangsúlyt fektetünk ugye a légzésre is, pontosan azért, hogy ha egy mozdulat kihívásban is van, ugye a légzéssel nagyon jól lehet oldani ezeket a dolgokat, hiszen hogyha egy picit mélyebbre nézünk, mondjuk lelki szinten is, azáltal, hogy intenzíven megmozgatjuk a csípőnek a területét, illetve a mellkasnak a területét, különböző dolgok is tudnak oldódni, ami először azt érezzük, hogy fú, ez nem megy, ez feszültséget okoz, ez olyan nem komfortos, és ehhez nagyon jó a légzés, hogy segítsük, támogassuk vele az elengedést.